Zemplén fejlődését meghatározó kérdésekben csak úgy szabad dönteni, hogy az érintett településeket, önkormányzatokat, civil szervezeteket is megkérdezzük. Ezt Mennyi Roland, a Borsod-Abaúj-Zemplén megyei közgyűlés elnöke mondta azon a közgyűlésen, ahol a Zempléni Település Szövetséggel való együttműködési megállapodást is aláírták. Nagy lépést tettünk előre, vagy teszünk előre a mai napon a területfejlesztési koncepció kapcsán, hiszen egy olyan együttműködési megállapodás aláírására készülünk a Zempléni Település Szövetséggel, amely eddig példátlan volt, nem csak fejlesztéspolitikai vagy településfejlesztési kérdésekben, de megyei önkormányzat és egy félig önkormányzati szövetség, az Zempléni Település Szövetség életében is. Ez az együttműködés segíti a fejlesztéspolitikai elképzeléseinket és becsatornázza azt a tudást, amelyre számítunk a Zempléni Település Szövetségtől, mint közösségtől és az ő tagjaitól is egyesével. Azt gondolom, hogy hangsúlyos és fajsúlyos kérdésekben tilos a megyében egyes területekről, településekről vagy térségekről úgy dönteni, vagy olyan irányba elindítani a fejlesztéseket, hogyha ezeket a településeket, vagy ezeket például az Zempléni Település Szövetséget nem kérdezzük meg az Zemplén dolgairól. Mi ennél tovább mentünk, nem csak egyszerűen úgymond társadalmasítjuk a fejlesztéspolitikai elképzeléseinket és a jövő irányait a Település Szövetséggel, hanem a mai aláírást követően be is vonjuk őket a tervezésbe, abba a tervezésbe, amelynek a tartalma meg fogja határozni azt, hogy a következő 7 év forrásai bevonásával a következő 20 évben milyen fejlődési irányt vesz Zemplén és Tokaj hegyalja. Mennyi Roland azt is elmondta, hogy a következő 7 év forrásainak jól megtervezett kihasználása 20 év gazdasági fejlődésre lehet hatással.